Sziasztok, srácok, ebben a mai videóban jaj, várjatok csak, ilyet látszódik. Egy dolgot akarok majd nektek csinálni. Nem más lesz, mint hogy szépen Stumble Guys kegyet beindítjuk Stumble Guys-ot. Hello? És így elkezdjük a újabbot, a kezdést. Srácok, én egyet mentezek. Srácok, mentezünk egyet, utána megy a ranked. Azt minden nap lesz egy videó, lehet, hogy valamikor nem lesz, bocsánat. És és így elmondanám, kijelenteném, hogy én meg fogok próbálni champion lenni, és ameddig nem lesz az champion, addig nem lesz újra facecam. Mert lett egy dolog, amit nagyon nem akartam, hogy emiatt terjen vége a videózásomnak. Most a ütést azt beaktiváljuk, és nem csak erről beszélnek, srácok. Amúgy nagyon nem baj, hogy veszítettem. Mi is marad jelen, nem olyan sok van. Igenis az lehet. 3000. Na, ma mindjárt. Most elkezdünk, Wood vagyok, már nem sokára voltam bronz, csak elkezdtem. Azt mondom, tovább játszok. Platinum voltam a első napomon itt. És képzeljétek el, hogy akkor lesz ilyen videó, mindig, amikor ugye mi csak így, akkor, amikor lesz rá ugye időm, ha gondolhattátok. Hát ez így 85 mínusz pont, ha jól tudom. Nem, 0 pont. Azt hittem, itt is van mínusz. Na most srácok, nem tudom. De úgy gondoltam, hogy ezt fogom csinálni, mivel nem fogtok hallani sem. De hát, hogy kommentben azt fogjátok kérni, hogy jó, már nem lehetett hallani semmit. Megint 0 pont. Srácok, amúgy én nem tudom, de ezt én nem szeretem ezt a Wood szintet, mert olyan dolgok tanulni itt a Woodon. Beszálltak a Woodon, mi történik. Beszálltak, srácok. Srácok, nem tudom, hogy szeretitek-e, ha ilyen zenéket, amiket most állítok be. Nekem ezek a kedvenc zenéim. Nekem komoly stílusom. Nekem ez a stílusom. Jó, most srácok, nem kell messzi. Kár volt kinyitni a messzt is, srácok. A messzi az egy szar. Nem értem, ki szeret. Ez a messzi, ez kitalálta ki. Ennek a ötlete volt.
tudod mit? Hát ilyen lassan megyek egy ilyen, azt, hogy ezzel nem tudok nyerni, akkor semmivel. Ilyen noob, ha ilyen egy csirkével nem tudok nyerni, akkor én semmivel. Hát, come on. A Mateo Defensor nem tud csinálni egy killt se. Nagyon mondjuk azt nem akarok killt csinálni, HTG, legjobb csapat a világon, nem más, mint a HTG. Legjobb csapat a világon, nem más, mint a HTG. Ja, azért nem ilyen jó ez a ugrás, mert nem boxos. Ja. Végre lehet boxolni. Nagyon kedves. Tudjátok, ez 100 évi jó lenne. Na, SP az majdnem bejött. Na, akkor lehet ebből boxolni, például 100 évi belőjeknek nem való a videókám. Na. Ezt meghaltam. Náj. Legalább nem leszek úgy. Nagyon sok embert nem érdekel. 110 pont. Hát, most én mit mondjuk? Lett el rangom. Mindjárt megnézünk platinum. Nem platinum. Ami jön a bronz után. Bronz 1 vagyok. Na, srácok. Azt hiszem a goldik akarnánk elérni. Amúgy nem, itt elélek még a elsőhöz, aztán vége a videónak mindenhol. Mindig elsőnek érek el. Majd mert nem engedik, hogy tovább csináljam, szóval. Rip a videóknak. Egyből nem esek a francba. Kösz szépen. Én így nem fogok videózni, ilyen gyenge vagyok, és 20 pontom lett. Ez eljön már. Nem. Ezer ki. Gyerünk blog, de sőrömbe. Tudom már mi fog bejönni. Mi? Eljön már. No precision. No precision, bro. No precision. Miért van láthatatlan ember? Jaj. De Jumpy elrontja. Jaj, mindkettő. Mindkettővel lett. Jó, föntremettő. Csirke. Meg a életem. Ne! Nem mentette volna meg a életem, akkor sem. Elcsel ki. Jó, mindenhol semmit nem fogunk csinálni. Lehetetlen egy odáig. Nyomon sácskálni, olyan diktálhatod, nem érdekelni, nem. Ez a csirke. Mi az? Ez szar. Mindegy. HTG, a legjobb csapatod, mert nem más, mint a HTG. Wow. Come on. Most kell mindenkit elvenni a boxról. Neked kell boxolni. Neked boxolni. Boxoljon.
Anya, boxol, elcsapott el. Miért, fiam? Nagyon fájt. HTG. Jó. HTG a legjobb csapat. Nincsen bennük jó szív, nincs bennük semmi rossz. Csak annyi van bennük, hogy nem mindig tudják megcsinálni jól a játékot. Nem érdekel őket, csinál, semmi nem érdekli őket. A win érdekli, fogja mindig. Kiesek a faszomba, ja. Megint 60 pont. Nem ilyen semmit. Felkelek, nem kell menni az iskolába. Bebaszom a monitort. Ja. I speak English, please. Nem értem, hogy van most így reggel. Aztán befejelem a ablakot és kimenekülök. Nem érdekel, hogy mi a helyzet. Engem nem érdekel, hogy mit fogok értsen. Ki van a magas világban? Mégis vegyem el, egy fokkal jó. És szeretem azt a mappot. Nem vagyok benne a legjobb. Sért kell hinni, legyőzöm mappokat. Olyan vagyok így a csirkeszínben, mint egy igazi noob. Mi van, gyerek? Kilöktelek majdnem? Ha nem indultál volna el, még pont, hogy akkor bekapnám a fekete levest. Ja, viszont a fali mindenkinél. Gyertek, srácok, szétadunk mindenkit. PRX-esek vagyunk. Mindannyian. Azt mondjuk magunknak, vagy nem adjuk fel. PRX csapatában nincsen kegyelem, nem. Megnyeljük a köröket. Mindenkit szétbunk. Mi van, srácok? PRX csapattal szétbunk mindenkit. 120 pont. Gyerekek, nem a legtöbb, mégis jó. Gyertek, srácok, mindenkit elverünk. Gyertek, győzzetek le minket. Próbát azért megtenhetnétek. Lehet, hogy elvertek easybe. Engem aztán nem érdekelne. Engem nem érdekel, ha elvertek. Csak annyi, hogy velünk játszatok, mert jók vagytok, ti vagytok a nézőim, a jók. Ajaj, miért énekelek? Valamint, hogy csinálnak egy zenét. Jaj, nem segített nagyon a vonás, mindegy. Honnan van neked boxod? Láttál aztán belgászozni? Remélem, hogy igen. Vagy lehet, hogy nem, mert onnan volt. Jaj, hagyjál már békén, idióta. Nem vagyok idióta. Jaj, idióták, lökjetek a fenébe, hát ezt nem hiszem. Boxot fel kell éleszteni, értitek? Fel kell költeni. Mit csinálok? Persze vagyok ilyen noob. Jó, mondjuk meg lesz a 100 így. 1100 így is meg lesz 80 napban. Meg lesz úgyis. Az jó. 2500 nap. Valaki ezt mondja, hogy ez semmi, akkor az hülye. És talán ami nem ér semmit, Abilito Kangs. Ez kell, gems, 50 gems, az kell. A srácok, ennyi lett volna a videó. Az volt, igen, Popi.